Matyika, Matyika, kisfiam. Jaj, jaj, vigyázz, én essé, kis picsulim. Éhes vagy? Igen? Éhes vagy? Éhes vagy, kisfiam? Hm? Éhes vagy? Éhes a picsi baba? Mondd meg nekik, micsoda dolyogás, hogy én nem kapok enni. Mindjárt szólunk az anyádnak, hogy adjon neked csöcsöt. Jó lesz? Szólunk az anyádnak, hogy adjon neked csöcsöt. Igen. Igen. Kuba hétcentség, mondd meg nekik. Gyere gyújtson ide! Gyere gyújtson ide, anya, meg kapsz egy fászt. Mondd meg neki. Gyere gyújtson ide! Kiabálj neki. Érkezik ki a pályára, aki